Hallóka! Úton vagyunk a vonatállomásra. Oda. Paceka. Voltunk már jobban is. Szakál, Paceka a séró. Voltunk már jobban. Ezen kívül jelen például nem fogom most megvágdosni, ne haragudj meg, ha lesz időm, majd vágdosok. Szetkának, meg igazából tök mindegy, kinek küldöm, majd anyuéknek is elküldhetem. Szia anya, szia Regi. Szia mindenki. Jelenleg itt tartunk, majd a következő jelenetben már valószínűleg a vonatról szállunk le, és megyünk a 105-ös vonathoz. Megérkeztünk, kicsit szundítottam a buszon, valamivel jobban vagyok, de most nézzük, hogy honnan indulunk majd. És próbálunk lefeküdni, aludni itt is, mert van még 2 óránk. Hello mindenki! Most itt fekszünk, mert kicsit, hát nem is az szarul vagyunk, de ugye elfáradtunk, ezért jó itt lenni. Itt a bajtársunk. Így van, itt vagyunk. Fekszünk, már csökkent a delay, így most már csak 1 óra a késés, nem másfél. Reméljük azért még hamarabb indul. Most egy kis csendes pihi. Felültünk a gépre. Elfogadtuk fejünket. Várjuk az indulást, ami 4 óra múlva megtörténik. Tehát ha járatszámot nem küldök, meg később lesz megválva a videót a települési út alatt, de el tudok küldeni egy gyors vonat. Szia! Köszönjük, hogy mai utazásukat a vizet választották. Leszálltunk. Nagyon szép út volt. A vége érdekes volt, mert úgy lebaszta a kocsit, mint az állat, vagy a repülőt. And welcome to the Bulgari and Burgari. A kocsiból, a taxinkból jelentkezek. Guten Morgen, Guten Morgen. A Paceka sérógatja. Strici. Aludtunk egy erős 8-9 órát. Nagyon jó volt, ugye? Kicsit ki voltunk, most azért úgy jelentősen jobban vagyunk. Megérkeztünk a szállodába. Már kupridiszt csináltunk sajnos. Körbe nem fogom vinni, ne haragudjatok. Megfelelő. Van egy nagy ágy, egy nagy fürdő. Szép. Vannak haza a fűterek anyag. Hát tudom, nem ilyen reggelire számítottak a kedves előfizetőink. Igen, amúgy napi vlogok per 50 forint. Hát egy mentatea, zöld mentatea, sózott zöldséggel és naturpirítóssal és egy kis vajjal, mert hát eddig ezt érdemeljük, mert aki grillbáros giraszt teszik ennyire ráncs előtt, az szívjon. Hogyha Norina? Jó, ez thanks to me. Norinából minden probléma, idegesség elszállt. Mert nagyon sokat vagyunk, ez így körbe. Elég modernnek tűnik, hogy faszolunk, itt van a medence. Ez nem olyan óriási, de igazából van egy tengerparton bőven, tehát gyanítom, hogy ezt fogjuk használni, de itt is el lehet lenni. Van egy nagyon jó kis bár, ami szerintem az egyik kedvenc helyem lesz itt a hét során. Azért itt lehet, hogy fogunk egy kicsit játszadozni, és megjöttünk a gymbe. De ezt nem fogjuk használni valószínűleg. Kis cuki. Fogjuk használni? Oké, persze. Messi megérkezett Bulgáriába is. Van egy Liverpoolos bajnokok ligájás. Most akárhogy is nézzük, Arsenalos nem látok. Te Norina? Ennek mi? Bayer Leverkusen volt, meg Bayer Leverkusen van, Sevilla, Arsenal. Miért nincs? Miért nincs? Köcsög City meg Schalke. Arsenalban aznak senki nem szereti. Mondjam, néznek ki rosszul ezek a bögörök. Na, menjünk, jó? 6 leváért. Ebédre se toljuk túl. Egy kis krumplika, meg egy ilyen kis szendó. A Martin megette a saját szendóját. Én csak ezekből falatozok, mert azért
nem szabad túl vinni. Úgyhogy reméljük holnap már azért rendesen tudjuk kihasználni itt a kackázást. Ennyi! Hát visszajöttünk a tengerpartról, mert nagyon be volt borulva, és el is kezdett esni az eső, úgyhogy ismételten a napos szállodában vagyunk, mert itt kezdek tűző nap. Eljött a vacsora ideje, nagyon csinos, mindig ilyen tematikai ételek szoktak lenni, azt írták vele, vagy azt beszélgették kint, és nem tudom pontosan, hogy Mi az az neki. Válogatunk